Igen. És te fogsz nagyobbra nőni, vagy a kutya marad? Én. Te fogsz, és te ki vagy? Bazon. És én tudsz egy szép verset is, igaz? Várjál, a kutyád egy kicsit. Ajaj, még az én lábamba is. Na, figyelj ide, közös erővel itt megtartjuk, és te pedig elszavalod a versenet. Scooby-Doo engem ide vezetett. Valaki szellemet rejteget. Scooby, a szellemet sehol sem látom. Gyere, mulassunk együtt a farsangi bálon. Tudtál szólni velük? Nem, akkor most fogjuk őt megtanítani? Nem tudom. Szerintem megbírod tanulni. Vagy lovagoljunk rajta? Mi szeretnél inkább? Lovagoljunk. Azt tudtam, hogy jobban fog tetszeni, mint a táncolat. Köszönjük szépen!